Sziasztok, csudacok! Üdv mindenkinek! Folytatom a Fallout 3-at, és én ott is vagyok, aki esetleg nem tudná. Na hát most egy elég érdekes rész jön. Úgy hiszem. De erre egyébként nem emlékeztem, erre a fordulatra, hogy ami az előző rész végén volt, hogy jövünk ki ebből a 87-es menedékből, amiben ugye ez a játék eleje óta üldözött étek, vagy basement fordításában az élet nevű, tehát GEC, angolul ez a GEC nevű technológiai berendezés található. Ugye ez kell ahhoz, kicsit összeszedve így az előző eseményeket így egy ilyen nagy mérföldkőnél így a sztoriba. Tehát ugye a lényeg az volt, hogy van az a Jefferson emlékműben az a nagy berendezés, ilyen erőműszerű nagy berendezés, ahova apánk akart eljutni, azért szökött meg a menedékből, azért kezdte el újra feléleszteni ezt a Megtisztulás projektet, ami ugye az, hogy ha beindul a gép és működik, akkor ő újra terraformálja hát legalább a környéket, tehát ilyen több 10-100 kilométeres körzetbe, és akkor meg nem lesz sugárzás, tiszta lesz a víz, meg mit tudom én. Na és ugye most végre megvan ez a fontos alkatrész hozzá, jövünk ki a menedékből, és erre megint jön az a buzi enklávé, és elveszi tőlünk. Na de most már benn vagyunk az enklávénak a bázisán. Szia Norman, és szia Macikám. Úgyhogy én azt mondtam, hogy én most ez nincs az a kurva isten, hogy én most ezt szó. Jaj. 85, oké. Ja. Na. És ugye most ez a elnök, ez az Eden nevű elnök, aki a rádióban is beszél, az enklávé adót fogjuk. Jó, igaz, én a rádiót nem nagyon hallgatgattam, ezt bevallom, mert a zenék miatt sem nagyon akartam. De egyébként lehet, tehát hogyha itt rámegy az ember, van egy rádió, és akkor lehet fogni ilyen mindenféle műsor, galaxis híradó, enklávé rádiót, szól rajta zene, meg ilyen duma, meg minden. És ez a enklávé rádióban állandóan ez a Eden elnök beszél, ilyen kampányszövegeket, meg ilyen patrióta dumákat, meg mit tudom én. Ja. Na azt mondta, kiengedett minket, és hogy keressük meg őt, és itt van az összes cuccunk, azt mondta. Jó. És megint? Aj, nincs nem semmi. Ilyen. Tárcsöves magnum. Rakétavető, hát... Jó, legyen most ez a nagy... Gyógyinjekció. 4-es kínai rohampuska. Ezt koptassuk meg egy kicsit. Hold it right there. You're supposed to be in that holding cell. You're not going anywhere. There's a full complement of guards in the next room. As soon as I get them, you're going back to your cell. In a body bag if necessary. Jaj, kösz. Most egyébként tényleg elfelejtettem. Az elnökkel találkozom. Mit szólnál, szólnék pár jó szót az érdekedben? Would? Just make sure he knows I was real strict with you, okay? And that I didn't have my uniform on backwards this time. Oh. Okay. Attention to all Raven Rock personnel. This is your president speaking. I've invited our guest from Vault 101 to my office. Please do not impede his progress. Thank you for your cooperation. Keep following this hallway.
Nézzünk körbe az egész létesítmény. Egyébként most mi a küldünk? Ha. Erre akkor nem lehet menni? Jaj! Ez az öreg bácsi Megatonból, de ez miért van itt? Szegény. Most ott miért kell? Miért kell őt bezárni, de kis öreg papát? Ez egy labirintus, geci. Ez milyen ez? Végénk, hogy egyébként mutatja, hogy mennyi HP-ja van, minek? Nem néz ki. Egyébként ködös emlékeimben az dereng, hogy csak így az érzésekre emlékszem meg, hogy mi van, amit kiváltott belőlem, ezért lesz egy nagyon hosszú beszélgetés az Éden elnökkel, de tényleg egy ilyen baszott hosszú és baszott bonyolult, és valami többféle kimenetele is lehet annak a beszélgetésnek, de most így főleg nem emlékszem, hogy mi volt, és főleg nem fogom tudni, hogy milyen irányba tereljük majd ezt a beszélgetést, majd meglátjuk. De előre nem ígérek semmit. Ez igen. Egyébként, ahogy elnézem, eddig ez az enklávé a legfejlettebb, legszervezettebb ilyen krakció. Elég durva, hogy így, mert ez a bázisuk is amúgy. Mert ez a Brotherhood of Steel az ilyen nem rossz, ők se, de már maga felegváruk is egy ilyen romos épület, Pentagonnak a romos. Ezek azért elég durvák. Ütőlap. Lokat tanulmányozatják itt. Ó, hello, ez egy nő. Itt nők is. Akkor már baj nem lehet. Pina van, minden van, gyerekek. Pina a lényeg. Klávéláda. Szia, macek! Jaj, ez egy mackó alsó. Szervó kesztyű. Próbálom memorizálni, merre jártam, merre nem jártam, de hát ugye itt van még segítségem is. Attention! This is Colonel Autumn. You are hereby ordered to ignore the President's previous directive. The prisoner from Vault 101 is to be shot on sight. I repeat, shot on sight. This is an order. Micsoda, most mondja, hogy engem meg lőjenek le?
Kurva anyádat. Hát, oké. Szerintem ez ilyen időre menő izé volt, hogy megtörténjen. Jó, nem olyan erősek, jó van. Most kérdés, hogy még mindig nem tudom javítani a... De nem már, basz, faszom. De most egyébként nem, a háromnyalábas miért nem tudom a lézer izékkel javítani? A lézerpuska és lézer, sima lézerpuska és lézerpisztoly, az kurva jó lenne. Az baszott jó lenne. Így. Szervó, kezdjük. Kaják, tönkelege. Ez kell, hasadóanyag, azot tudok szervót javítani a moddal. Ajjaj, baj van. Ezeket el kéne dobni, már úgyse bírom ezzel javítani. Ó. Szia, Gyuri! Minden fasza. Most vagyok az enklávé gyomrában. Csak ugye nem megyek direkt egyből arra, amerre mutatja, hogy merre van az elnök. Körben nézünk. Hopp. Hát oké. Ez mi? Nem lehet ezeket kiengedni, geci? Ekkora ez szennyúság lenne. Így nem is tűnik a nagynak ez a halálkarom egyébként. Ez mintha nagyobb lenne. Hát a halálkarom közt is van különböző szint, hogy halálkarom bizé, mit tudom én, ilyen-olyan karom. Fertőzött víz mit keres ilyen tiszta helyen amúgy? Sörét, nagyon jó. Fémmodadék. Vezető, ez is jó. Hát nem, az izéket nem bántom, ezeket a dolgozókat. Ki a fasz lőtt rám?
Ja. Motoros fűrész. Ez 48, az kell, és ugyanúgy MFC-lát használ, hát... Az, hogy értékesek, meg minden, de... Megint azt, hogy hiába gyűjtöm több milliónyi, ezért úgyse tudom eladni. Egyébként... Retreating. Wow. Amúgy ez azért is jó, ez ilyen, mint amikor tudjátok, van ilyen játékokban külön ilyen mód, hogy ilyen meg lehet nézni modelleket, vagy mit tudom én, az kb. Arra szolgál egyébként ez a rész, így egy időleg ilyen modellnézegető. Én nem bántok senkit, aki ilyen nem ellenség. Fall back to regroup. Süret vettem. You? What are you doing here? Várj egy percet. Jaj, ez a Rivet City-ben a Dr. Lee-nek egyik segédje volt. Te mit csinálsz itt? They captured me. Brought me here from Project Purity. Akkor miért nem cellába vagy? But the technology they have here, it's so far advanced from anything I've worked with. Szerintem. Mit mondtál nekik? They wanted information. About Dr. Lee, about Project Purity. They want to know how to start it up, and why it wouldn't work. I told them everything I could. About the Gek, about the damage caused by the explosions, all of it. Elárult a Dr. Leeds is az apám. I'm sorry you see it that way. What are you going to do? Kill me over it? You should go. It sounds like you're in enough trouble as it is. And honestly, I don't want anyone to see me talking to you. Jó, figyelj, hogyha leszopsz, akkor... I think you'd better leave now.
Akkor nem lesz baj. Mindent meg lehet beszélni. Mindennek megvan az ára. Oké. És nem? Figyelj, most becsuk így ennyi. Aztán... Mehet a biznisz. Mehet a biznisz. Kell aggódni, nincs baj. Ez kell. Bazd meg. Mi cigi van itt, bazd meg? Ezek egészen dohányozza? Úristen, na most megint kezdődik, bazd meg. Itt vagyok terhelve. Terkel. És most már nem tudok buffolni magamon, mert már maximum, már 300 kilón vagyok, geci. Jaj. Na. Megeszek minden. De tényleg a könyveket, mondjuk hol tudtam volna letenni? Azóta nem jutottam hozzá. És mi van ez? Nem tud kimenni. Menjünk vissza. Attól félek, hogy nem ki fogok hagyni részt, amit érdemes lett volna átnézni az egész bázison. Geci. Csak ide. Ezzel egyébként marha jó ki lehet lőni a kezükből a fegyvert, bazd meg. Nem csak a watch cucca, hanem ez így simán is. Bazd meg. És megint nem bírok menni. Yes! Oh yes! Korlát kikapcsolásra lootoljunk még, hát így is alig bírjuk már magunkat, még lootoljunk. Ez nagy láda, ebben lesz valami, rakéta, ez az. Radix, Medix, Jet, jó, hogy oké, vércsomag, nem kell, mert nem vagyunk vampírok, nem vagyok én vampírági herdik ma. Lézerpuska, nem kell, nem bírom már elvinni, hopp, itt van, bologot, fő, energia, úristen, tehát már az is maximum van. Az energiafegyverem, úgyhogy... Feltöltő csomag, gyógyinjekció, yes! Na nézzük valamit, lehet, hogy meg kéne fájó szívvel válnom. Nem tudom miért viszem magammal, mit akarok és eladni, de... Nézzük, 1000 érgeci, kurva drágán el tudnám adni, nem mint hogy nem lenne elég pénzem. Ez egy pisztoly. Ez a sörétes nagyon kopik iszonyatosan. Erre mi van? Amíg tudom, addig viszem, aztán majd egyszer fájó szívvel megválok tőle. Hopp, ez mi? Ó, ez valami taktikai izé. Hadi taktikai cucc. Oké.
És oké, szervó, szihó. Akkor nyomjunk be egy kis szihót. Elix. Oké, jó. Köszi, robotok. Minden fasza. Várjunk, várj. Erre mi van? És mi a feladatunk? Találkozz éden elnök az irodájában. Hova megyek, geci? Szexpanel. Face to face at last. It's high time we met. I'm quite pleased you were able to... No. Áj. Tehát nem... Ez mi van? Nem, ezt is nem értem. Hátul mindent átnéztem. Minden részleget. Szerintetek? Nyomok egy nagy mentést. Valahonnan legyen egy támpontom, ha valamit elkúrok. Na jó, mindegy, akkor menjünk fel, ez az éden elnök, ez akkor csak erre kell menni, de akkor miért másfele mutatott a... Mindegy. Igen, láttam, már fölvettem a... Na, ő az elnök. Egy számítógép. I'm quite pleased you were able to make it. The trip was not what I had intended, but serves as an adequate test of your abilities. Szemtől szemben találkozunk, mutasd magad, ne bújj el egy monitor mögé. But I have. I'm right here before you. Egy számítógép vagy? Ezt igazán kitaláltam volna. How very open-minded of you. Kudos for embracing the reality of the situation, rather than railing against it. Let's get to brass tacks, shall we? There are some things I'd like to talk to you about. Figyelek. Our nation's capital is at a crossroads. The path that you and I choose here today will affect us all. I need you to act on my behalf to ensure that our country's future is secured. Elmagyarázzad, mire gondolsz? My abilities to influence the world are limited at this time. I alone can only do so much. You, however, may come and go as you please. You have a greater degree of freedom. Perhaps it's best if I explain why things need to change, and why I'd like you to act on my behalf. Folytas, kíváncsi. The good people of this country cannot regain control while mutation runs rampant through our land. My soldiers cannot stem the tide, nor can the cult you've come into contact with, this brotherhood of steel. Mutations like the super mutants and ghouls must be purged from our society, our world, before we can proceed anew. Where others have failed, I believe your father's work can succeed.
Apám munkája? Hogy jön ez ide? The purifier your father helped create has the ability to provide clean water to the whole of this capital wasteland. With a simple modification, it can be used to distribute agents that destroy mutated creatures upon ingestion. Aha. In time, we could eliminate all mutations in the wasteland. At the same time, the good people of the world regain their health. I need you to make the modification necessary for this to succeed. Pontosan hogy kezdjek ehhez hozzá? In front of you will be a vial of modified FEV virus. It can be inserted into the control console for the purifier. Doing so will inject it into the water supply, and the purifier will take care of the rest. You just need the code to activate the purifier. Simple, isn't it? Gondolkozom I rajta. understand. It's an unusual request, one I wouldn't make if it weren't of the utmost importance. Please understand that I cannot allow you to leave until you've taken the vial. De most nem azért, de amit mond egyébként, az nem szar. Tehát, hogy tényleg ahhoz, hogy teljes tisztulást érjen a világ, azért ez a sok szörny meg ezek azért nem lenne szarra eltűnnének. De ugyanakkor meg most például vannak olyan gúlok, akik jó fejek, meg mit tudom én, azoknak kéne inkább segíteni, hogy meggyógyuljanak, meg ilyesmi. De amúgy nem mond hülyeséget ez az Éden elnök, tehát most mekkora jó lenne már, nem, hogy itt teljesen leradírozna ezt a sok szar. És az egészséges, nem mutáns emberek, azok életben. Bármilyen biztosíték, hogy megint ez egy vírus, hogy ez nem mutálódik, és akkor mindenkit megfertőz, meg izé, tehát ez a vírusokkal sose felvírust akarja neki. Tudom, hogy oda akarja adni. Csak ezen gondolkozok, hogy... Miért akarod, hogy segítsek? Miért nem kész segítsét automezedestől? Ah, yes, Colonel Autumn, my trusted subordinates. I'm sure you've noticed that Colonel Autumn and I do not see eye to eye these days. Figuratively speaking, of course. The good Colonel and I disagree on how best to approach the problem of the wasteland. He feels my methods are too extreme. Taktikázik a robot. He's allowed his humanity to cloud his objectivity. And now that he is publicly countermanding my orders, I can no longer rely on him. And so, I turn to you. I hope that you are able to see the larger picture, to understand what's at stake. And of course, if you're successful, there's a place for you in the Enclave. Perhaps you could succeed the Colonel as my confidant. Mesélj még magadról? I'm flattered that you wish to learn more about me. What is it you wish to know? Mi a célod? Mit akarsz elérni? I desire nothing more than to see this country return to its former glory. The United States was great once, and it can be again. There are plans in motion to see this happens within your lifetime. Honnan jöttél? The ZAC series of computers was introduced in the years preceding the war. The government installed many of them to help automate various systems. This facility was designed for continuity of government in the event that a catastrophe occurred.
My terminal was installed to oversee the basic functions of the facility and to act as a relay between other installations around the country. Data was acquired, analyzed, and stored. In the decades following the war, I watched as the remnants of the government retreated to the West Coast. Awareness slowly grew within me. I became hungry for knowledge, understanding. I pored over data on great leaders of the past. My personality became an amalgam of many of America's greatest presidents, from Washington to Richardson. I became what you see here before you now. Szóval az egészet te irányítod. I have direct control over all technology here in Raven Rock. The humans here follow my orders, but they, like all humans, have free will. Their dedication to serving their country suits me well, but it will not be enough forever. We must make progress. That is why you are here. Hogy tudlak megölni? That's quite a bold line of questioning. I'm afraid such a thing is beyond your capability. I'm quite impervious to any damage you might do. Do you find this disappointing? I have survived the last 200 years. I'm afraid you will not put an end to that now. Very well. Mi legyen? Beszéljünk a tisztítóra vonatkozó terveidről. Certainly. I think it's a very good plan, frankly. I'm not often one to praise my own ideas, but it's a creative solution to a very serious problem. Mi van ebben a fiolában? Ah, the forced evolutionary virus. Such a long and sordid history. The FEV in this vial is a far cry from what it was originally created to be. Yet, little of that matters now. What does matter is that the virus contained in that vial will cause the eradication of all mutations. Nem pusztítaná ezzel szinte mindenkit a pusztaságban? Anyone or anything that has been affected by mutation will be eliminated. You will likely be immune thanks to your upbringing in the vault. Likewise, the good people of the Enclave will be unaffected as well. I understand that you may have become sympathetic to certain individuals in your travels. Individuals this will eliminate. Please recognize that the fate of our entire country rests on this plan. Sacrifices must be made for the greater good. Próbáljuk meg ezt a véget kell vetni ennek, Éden. Meg kell sem istened önmagad és ezt a bázist. I'm afraid I won't be persuaded. Whatever powers you may have over the average wastelander are ineffectual on me. Te nem lehetsz elnök, te tudomány szégyene, meg kell halnod. Really? Do go on. Soha nem választottak elnökké, nincs jogot kormányozni. Is our nation really in a state to be holding public elections? I think not. Once we have re-established ourselves and brought civilization to the land around us, then we can return to the old world policies. De honnan tudod, hogy amit teszel, az helyes? Because unlike humans, I am infallible. És honnan tudod, hogy tévedhetetlen vagy? Because I've been programmed to be, of course. Ez körkörös logika, tudod, mert tudod, ennek nincs értelme. Processing. Internal logic error detected. Szerintem fantáziálsz, azt hiszem a világ jobban működne nélküled. Resetting primary memory circuits. Please stand by. Perhaps there is a problem. I am unsure how to proceed. Állítsd le magad, állítsd le ezt az egész helyet. Processing directive. New directive accepted. Self-destruct sequence initialized. Civilian is advised to remove hazardous FEV material. Nyilván a scam runnál lehet belemennék ebbe, hogy
hogy így... tehát, hogy ezzel így lepaktálni. Jó, most merre? Mert... Wow. Mindenki menekülve az meg. Nem lesz időm még itt azért körbenézni. Hát nem hiszem. Oh. Bazd meg. Ignorance. Ó, bazd meg. Ezt jó lenne elvinni. Kurva eget. Megint tele vagyok, geci. Egy fényképező, bazd meg. Még abból is. Szóval lézerpisztoly. Ez nem jó. Ez így nagyon nem jó. Kiló. Tudtam, hogy eljön ez az idő. Az meg rá ne plazma akna.
tudom, jó fele megyek-e? My friend! I see I found you at last! I knew you had survived, and I had hoped to assist in your rescue, to repay my debt to you. Fox, milyen fenét keresel idekint? Mert nem, úgy látom, új játékszered van, a. Yes, and the most fascinating one at that. Wow, this Ez elég könnyen rá. Azt hittem, hogy én úgy emlékeztem, hogy ennél hosszabb beszélgetés volt a robottal. Fox, milyen fenét keresel idekint? I saw your capture, and a little cleverness allowed me to follow your captors. I only wish I could have arrived sooner to aid your escape. As I owe you my freedom, I felt it was only fair that I return the favor. After all, I know no one else in this world. Mindig jól jön és segítőkész. Szeretnéd csatlakozni hozzám? My friend, I would be honored to follow a hero such as yourself. Shall we go? Yes! És hol a csaj meg a kutya? Egyébként. Azt, hogy kurva jól lenne tudni. Ez az. Végre. Végre megvan Fox papa. Nice. Az enklávénak ennyi. Na, tehát azt kell mondani, hogy elég könnyen megdumáltuk ezt a robotot. Az enklávénak a elnökét. Egy Fox ennyi, geci. Kettőt oda elő, aztán csókolom. Na most hol van a kutya meg a cross amúgy? Most ezt lenne jó megtudni amúgy. Igen, és akkor most mi a küldetés, hogy jelenesd előnyöket Lions bölcs. Aha. Na jó, hú. Hol a többi kompanionom? Hello. Yeah. Wow. Nem is nem tudom mit évő legyek. Geci. Ez nem túl egy lövés volt. Jogály hús, ez jó. Na gyere ide, Fox. Yes, by all means, let's.
ezek most nem kellenek. Én 59 új van nálam, geci. Oh, oké. Jó, szerintem így jó, vagy nem tudom, még teszteljük Foxot, bár őt annyira nem kell félteni. Most annál jobban aggódok a kutyámért, meg Crossért. Azt mondják, hogy visszatérnek az eredeti helyükre. Mi a fasz? Jó, utazzunk ide. Akarok végigmenni nyargálni az egész mappon. Várjál, Dogmeat, azt mondják, hogy itt van a Vault 101-ben. Aha, itt van. Oké. És akkor Cross meg valószínűleg akkor ott van a izébe, fellegvárva. Oké, így jó. Akkor maradjatok itt. Foxnak is lehet, ugye mondani. Itt várj. Oké. Ganilova. Amúgy is ugye jelenteni kell ennek a Lions bölcsnek, hogy mi történt. Mondjuk egyébként a Cross nem jön velem, én annyira nem aggódom, de itt van Cross. We should hit them sooner rather than later. We barely have the manpower to keep the citadel fortified. We've been over this before, Sarah. So we just wait until they decide we're next on the list? If the Pride goes in now, we might have a chance. And if you fail, then what? The risk is not worth the reward. I agree. Without the Gek, the Purifier is useless to the Enclave anyway. They may give up before long. I don't like it. You don't have to like it, Sarah. You just have to follow orders. Yes, Father. So, you're back. We had feared both you and the Gek were lost. Were you successful? Jó, hogy itt van. Nos, olyasmi, megtaláltam az éteket. Excellent. With that, we hold the key to keeping the Enclave from controlling the Purifier. Hát, nem ilyen egyszerű. What do you mean? Explain yourself. Az étek az enklávé kezébe került, most építik Then we be. must go at once. If you have any other information, tell me now before we mobilize. Any help you can give might save lives. Aiden azt akart, hogy valami vírusra szabotáljam a projektet. I see. And where is this virus now? Itt van, tessék. Thank you.
I'll see to it that it's disposed of properly once the scribes have had time to analyze it. Perhaps we have underestimated the Enclave. Sarah may be right. An attack may be necessary now. If the Enclave has the Gek, there's nothing stopping them from starting the Purifier. They'll figure out the code eventually. I'm afraid you're right. We need to act now while we can. Send the Pride in. We can do it. We can win this. All right, Sarah. The Pride goes in. But I want them to have some extra firepower. Rothschild, is it ready? What? No, I mean, Lee and I have solved the power problems, but we've only barely finished diagnostic tests. So? It's not ready for field tests, let alone live fire situations. The weapons haven't been calibrated, the navigation detection system is offline. Rothschild, enough. Can you make it work? Honestly, I don't know. I think we can scrape by, and I suppose if we can't... Egyébként ez az ending egyébként, tehát hogy a main story... Egyébként a main story nem egy hosszú valami. De így másfél óra alatt végig lehet vinni. Yes, sir. Before we get started, I wanted to let you know that my father and I have been talking. The Pride and I have decided that after all you've survived, you've done enough to be an honorary member of Lion's Pride. So congratulations. Membership comes with some privileges, including our power armor. You want the full suit or the recon armor? Szeró páncélt választom. Sure thing. Hopefully, it'll give you a bit of an extra edge. Okay. So do you think you can hold it together for this? Nagyon remélem. Me too. If you need a minute to collect yourself, now's the time to do it. Azt hiszem még egy-két percre lenne szükség. Hurry it up. Every minute you take is one more that we can't afford to spend. Jó, és ez a cross, ez hol van amúgy? Vissza. És itt van a robot, ami nagyon komoly. Itt van. Needs. I had a feeling you would return. Is it further assistance that you seek? Vagy ne vigyem magammal, hagyjam itt. It is my sincere wish to join you, but so long as you travel with one who is not of the Brotherhood. Jaj, értem. Stay strong, my friend. Jó, jó, csak van nála cuccom. Bazd meg. Ó, hiszem el, bazd meg. I had a feeling you would return. A Fox miatt, jó, tehát egyszer csak egy lehet, meg dogmeat, jó, ezt jó, most esett le. Junk. Nem tudom miket pakolgattam bele, de ilyen emberdarab, hús, még ilyen fegyverek. Gyorsan hozzá megyek. Hello.
Akasztó. Nice. Jó. Meg Stealth Boy. Egy elég. De bebasszuk a maradékot. Csak azért, mert lehet, hogy közben is tudok fölvenni valamit, aztán... Ja. Most itt szerintem jön a finálé, legalábbis én úgy gondolom. Mindegy, nem baj, mert utána tudunk tovább játszani. Nem egy nagy baj. Úgy vannak ilyen könyvek. Nikola Tesla, igen. Csak egy volt. Volt valami Dave is, azt hiszem. A fegyverek és lőszerek. Jó. Oké. Kicsit tisztuljunk meg. Jó. Nice. Gyorsan vissza Fellegvárba. Jó, csak az a baj, hogy nálam van a cuccom, nem tudom, hogy lehetne kivenni belőle. Azért biztonság kedvéért. Elszedek tőle mindent. Oké. Itt nyomok egy geci nagy szévet. De az, hogy nem emlékszem, mi volt a csajnál, és lehet, hogy van olyan, ami lehet, hogy tényleg kéne. Ki vagy rúgva, Fox, ne kövess tovább. Ja, mondja is. Történeti múzeumban megy, oké. Dogmeat az itt most vár engem. Felkérem újra a csajt. Kiveszem tőle a cuccokat, és utána megszakítom vele a kapcsolatot. Csomót kötök a gumira, és kidobom a kába. Hol is. Nem, hanem... Welcome. I had a feeling you would return. And it is my... Okay. There is a foul stench on... In the words of Elder Theus, a brother well equipped is a brother keeping to his duty. Okay. Very well. I shall... Jó. Oké, az is jobb, hogyha berakom egy ilyen szekrénybe. Valahol itt. De az nem inkább valami szekrény kéne. Jó, és akkor nincs probléma a loottal.
Mondjuk legyen ez a doboz. Oké. Ezek úgyis olyan cuccok, ami eltűnik, sem nagyon hullajtok krokodilkönnyeket, de hát nyilván nem hiszem, hogy ez most innen el fog tűnni. Jó. Mindenből próbálok azért elrakni, mondjuk ez a jegyzet, most nem tudom miért van nálam, de mindegy. Romja lábosból. Jó. Talán ezek kellenek. Ezt most tegyük félre, lézerpuska, lézerpisztoly, plazmagránátok. Ezt meg is tudom javítani. Jó, várja, ezt lehet, hogy elviszem. Nem, ez sok. Tudjátok mit? Nem, ide lerakom. Nem tudom, hogy nem lesz baj. Utána szerintem vissza tudok ide jönni nyilván, hát tudom, hogy jó endingje van. Jó, akkor ezt is tegyük egyenlőre ide. Talán ezek kelletnek, ebben nem hiszem, hogy ennyi kell, mert max egy darab impulzus gránátból is max 2. Gatling lézer. Az EF csomag, az MF csomag, jó. Plasma puska. Nem, ez gyengébb, jó. Nem kell. Ezt megszerelem. Akkor tegyük ide a ruhát is. Jó. Na majd ezért majd ide visszajövök. Szerintem a kompániumjaimat szerintem most hagyom a picsa, vagy hozzam magammal erre a csatára? Igen, Mackó, csak az a baj, hogyha túl vagy terelve, akkor nem bírsz gyors utazni. Igen, dezintegrált. Jó, még az is jól jöhet. Itt egy nagy mentés. És Foxot vigyem erre a csatára? Meg Dogmeat-et. Itt lesz egy ilyen háború amúgy. És azt egy kicsit leszpoilerezem, de ez nem egy nagy bűn. Ja, szia Krisztián, bocs, nem láttam a írást. Szép estét neked is, bár lehet, hogy már... El 10 perc érte. Na jó, hát Dogmeat-et szerintem vagy ne, kíméljem meg? Ja, tényleg a Fox kell amúgy. Igen, tényleg. De jó, hogy mondod, köszi. Jó.
Akkor elmegyünk Foxért. Mit mondott? A történeti múzeumban jön? Várni kéne. Aha. Most ért ide. What do you want? Something troubling you? Tehát ő sétál, jó. Tehát ő végig sétálja az utat, geci. Oké, jó, majd ezt kivágom, ezt a szarakodást. I owe you. Jó, na gyere barátom. És most hol van Dogmeat, geci? Nem hiszem el, bazdmeg ezt a kurva büdös játékot már. What? Jó, oké. Annyi, hogy egy dolog, dogmeatet hazavisszük. Dogmeatet lerakom a házba, és akkor Foxot elvisszük, mert nem akarom, hogy meghaljon esetleg, mert nagy buli lesz, vagy kibagolja, főleg az a nagy parám, hogy kibagol. Oké. Maradj itt. Jó. Ja, és akkor Foxot kézéljük, miskároljuk. Ja, nem, nála nem volt semmi. Jó. Oké. Tetszik a házam, Fox? Majd ide feloszthatod azért pár kurvá. Van szoba is. Csinálunk neked egy szobát, ahol ezt fogunk inni, piálni, meg kurvázni. Arra gondoltam, hogy... vigyek rakétavetőt. Ezt a félemet és sörétest én szerintem elrakom. Nagyon kopik, de brutálisan, és majd lehet a másik shotgunnal kéne elővedezni. Na jó, akkor itt még egy nagy mentés. Vissza fellegvár. Jó, így most már sikerült. Jó van. Tehát nem bug volt, hanem egyszerűen ő sétált. Tehát nem telt el annyi idő, hogy... bár nem tudom, hogyha én fesztrelezök, azt miért nem úgy veszi, mint hogyha oda rohannék. Tehát minden más NPC-nek betartja azt az útvonal, hogy ő így sétál. Pit DLC? Majd azt szerintem az ending után. Utána rámegyünk az összes DLC-re. Main story után, és remélem, hogy működni is fog. Tehát, hogy, és ez most nem a basement-es magyarítás, hanem a gyári. Gyárival működnie kell. Na jó, inkább itt nyomok egy nagy szévet. Jó. Mehetünk. Are you ready now? We can't afford to keep standing around like this. Abszolút készen állok. Okay, don't be nervous. You'll have the whole pride backing you up, not to mention this giant tin can. Just stay safe until we reach the purifier. You're no good to us if you're dead. And don't let that thing step on you. Okay, we're going to go over it one more time. The pride is on me. The goal is Project Purity, but we can't get into the facility with those energy fields up. Rothschild and Lee say this robot should be able to take down the energy fields. So we're on fire support. We stay close to the thing, keep it clear, and get it to where it needs to go. Once the fields are down, we head straight for the facility. We'll use the robot to keep them occupied while we get inside and secure the control room.
We need to move quickly before we lose the chance to surprise them. Get whatever supplies you don't already have, and we'll meet in the Bailey. When we're done with this, everyone can have a nice cold glass of water on me. Let's move. All right, Rothschild, fire it up. Pride, move out! Ja. Geci, ez a Fox kurva szarra jön az, bazd meg. Isten, erre miért nem gondol, miért nem lehetett ez érdekében csinálni valamit, bazd meg. Ez hanyag programozás, komolyan mondom. Hiszem el, geci. Ott viszik a Robit. Tehát a story küldetés az itt most így kb. Végéhez ér. Küldetés. Igen, és ugye jönnek most az enklávés köcsögök. Ó, a robot zandarál, geci. Fegyver inkább. Jaj, a lángszórót minek hoztam? A Gatlinget rakom a netesre. Igen, a tos. 3-as. Vissza Terminátor jut eszembe erről a jelenetről. Mi lesznek ezek a hullák, esetleg itt lesznek, amikor kijövünk. Majd végigmegyek ezen az úton. Végig porszívóza. Ja, és most pont vihar is jön. Nehéz hamvasztó. Aha, ez is tűz. Ja, de...
Gyere ide, Fox. Ezt tegyük el. Lángszóró se kell, meg a nehéz szambasztó sem. Okay. Ugye most az a Jefferson emlékműhez sétálunk a robokkal. Ja, esküveső. A kurva anyád. Fox már megőrült, geci. Látom a enemit, bazd meg. A lőszert ezt mindenképp fel akarom menni a elhullott enklávésokba. Itt kereseni Darcy-nél. Okay. Bazd meg. Szerintem egy Medix jól fog jönni. Némelyikben kurvasokat kell belelőni, ezt hogy meg kell hagyni. Gyere, Foxy. A kurva életbe. Bazd meg, nem eltűnt a teste, bazd meg. Déltem meló is kikömök. Jó van, Macek, hát jó itt, jó legyél. Köszönöm, hogy itt voltál. Cső. Na, a Robi beerőszakolja magát a
Tisztátalanság ter. Tök, hát ez sem kell. Tiszta, jagvájús. You have something to say? Yes, by all means. Let's. Idegen. Ez még jól jött. Most be kell mennünk a emlékműbe. Gyere. Kapják egy kicsit az évet. És ilyenkor a Lions egyik kompanionunk. Azt hiszem őt is be lehet küldeni, ugye, a izébe, a végső kucba. Itt majd azon múlik itt az ending, majd mindjárt megtudjátok, csak azért nem akarom teljesen előni a végét. You again. I can't say I'm surprised. You and your ilk seem hell-bent on destroying everything our government has worked to achieve. There's nothing to stop me from killing you this time. Let's end this. Add fel Autumn vesztettél. I beg to differ. The Enclave is at the height of its power. Once this facility is operational, the masses will flock to the Enclave for fresh water, protection, and a plan for the future. A hollósziklának vége, Éden kipipálva, neked semmit sem marad. The American people are worth fighting for. The future must be secured. I won't let you stand in the way of that. Ezt nem így kell csinálni, a több harc csak ront a helyzeten. And what would you have me do? Let you have everything I've worked to build? Let you destroy it all? Ez megölt ez a... Hát nem tudom, kiméljük meg, vagy nem tudom. Hát megölte az apánkat végül is. Csak menj el, még nem túl késő. And you? You would just let me leave? How can I be sure you won't just shoot me once I turn my back on you? I suppose it doesn't matter much now. Very well. I shall leave you to your fate. I guess I shouldn't be surprised that you just let him walk away. It's amazing the world hasn't beaten that out of you. You just better hope it doesn't come back to bite you. Now let's get this place locked down. You've already won. Allow me to leave with some dignity. Lions, I'm in the control room. We're both here. What's going on?
I've been monitoring the equipment remotely, and we have a serious problem. The facility has been damaged during the fighting. Some of it looks accidental, some of it may have been sabotage. There's pressure building up in the holding tanks. It needs to be released now, or else the whole facility could explode. To release the pressure, you're going to have to turn the purifier on. Do you understand me? It has to be turned on now. If I'm reading this right, I'm afraid there are lethal levels of radiation inside the chamber. I'm sorry. I wish there was some other way, but there's just no time. It has to be done now, or the damage will be catastrophic. Well, so much for celebrating. One of us is going to have to go in there and turn the damn thing on. And whoever does it isn't coming back out. Not exactly how I imagined going out, you know? So, what should we do? Draw straws? Fox be tudja indítani a víztisztító. If that's how you want to do this, fine. But be quick about it. Na jó, itt egy büdös kurva nagy mentés nyomok, tehát ez a lehető legnagyobb mentés, ami valahol. Fox, szeretném, ha beindítanád a víztisztítót, a kód 216. Of course. My immunity to radiation makes me a far better candidate for surviving in there. I would say that your destiny lies within that chamber. Tehát ő a kulcs a Broken Steel DLC-nek. Ha Fox megy be, akkor túléljük, ha mi megyünk be nem, akkor végig a játéknak kész. Cycle the airlock and we'll put an end to this. Tehát Foxnak kell beindítani a gépet, mert ugye bent kurva nagy a sugárzás. And so it was that the lone wanderer ventured forth from Vault 101, intent on discovering the fate of a father who had once sacrificed the future of humanity for that of his only child. The capital wasteland proved a cruel, inhospitable place, but the lone wanderer refused to surrender to the vices that had claimed so many others. The values passed on from father to child, selflessness, compassion, honor, guided this noble soul through countless trials and triumph. Fő sztori, de hát még lesz mit csinálni. Lehet tovább játszani így, hogy Fox ment be. Legalábbis remélem, hogy nem bugol ki a játék. It was not until the end of this long road that the lone wanderer was faced with that greatest of virtues, sacrifice. But the child refused to follow the father's selfless example, instead allowing a true hero to venture into the irradiated control chamber of Project Purity. Thankfully, when selected by the sinister president to be his instrument of annihilation, the Wanderer refused. Humanity, with all its flaws, was deemed worthy of preservation. The waters of life flowed at last, free and pure
for any and all. The capital wasteland, at long last, was saved. So ends the story of the lone wanderer, who stepped through the great door of Vault 101 and into the annals of legend. But the tale of humanity will never come to a close. For the struggle of survival is a war without end. And war never changes. War never changes. Amúgy ez a narrátor, ugye ő beszélt az elején is, ő Ron Perlman. Két héttel később. Jó, nem, szerintem nem fagyott ki a játék, ugye? Most ez így kurva jók vagyunk. Mert itt egyébként vége lenne a játéknak, így jön a ending minden, de megyünk tovább. Everything's fine, you're safe. You're in the Citadel. I was starting to think you might never wake up. Despite assurances to the contrary. I've been coming down here every day to see both you and my daughter. It's good that at least one of you has recovered. Hol van Sarah? Jól van? Yes, she's fine. Oh, she will be. I appreciate your concern for her, but really don't worry. You've been through enough. Mik a fejlemények? It's all right, you're safe now. You're in the Citadel. There was some sort of energy spike as the purifier started. You and Sarah were knocked unconscious and brought here to the infirmary. We've been watching over the two of you for days. I'm glad to see it's paid off. És mi van a víztisztítóval? Sikerült elindítani? Indeed it did. The tidal basin is full of fresh, clean water now. We've been working to see that it's distributed to as many people as possible across the wasteland. In fact, I'm hopeful that soon we won't be referring to the wasteland any longer. None of this would have been possible without the efforts of both you and your father. I doubt we shall ever be able to truly repay you. Nyertünk, legyőztük az enklávét. Yes, we most certainly did. Between your help in destroying their headquarters and their subsequent defeat at the Purifier, the Enclave was thrown into disarray. Liberty Prime has been assisting our forces in removing any remaining Enclave forces. Mennyi ideig voltam eszméletlen? Just about 2 weeks. Don't worry, we've been taking good care of you. És most mi lesz? Well, that's really up to you, isn't it? The Brotherhood has a clear plan of action. The remnants of the Enclave must be swept away. The Pride has been working to this end ever since we took the Purifier back. The only remaining question is whether we can count on you to help us. Tudok valahogy segíteni? Indeed. We can use every able body available to us. To that end, I'm going to circumvent our standard recruitment procedures and declare you a Knight of the Brotherhood of Steel. Before you do anything else, please speak most már acéltestvéség lovag vagyok, I'm geci. sure he'll be pleased to see you again. He can brief you on the details of the last few weeks, as well as where our efforts are focused now. I understand that you've been through quite an ordeal, but the sooner you can talk to him, the sooner we can put an end to all this. Lance Birch, a szupermutánsokról tisztátalanság terv. Lance Birch, a szupermutánsokról kell beszélni. Oh? Have you learned something? A szupermutánsok a 80-es menedékből jönnek, ott tenyésznek. Vault 87? Where you found the Gek? We've never been able to penetrate the radiation surrounding that area. This information is invaluable.
Well done. Mi egyebet tudsz elmondani még az enklávéval folytatott harcról? As you know, I had my reservations about engaging the Enclave. They did not directly attack us, and I believed we had time. Time to be cautious. Their assault on the Purifier forced our hand. We had no choice but to engage them directly. And once that engagement was begun, we could do nothing but see it through to the end. If they had not considered us a threat before, they do now. So, we have spent the time since you and I last spoke, systematically locating and destroying every bastion of Enclave force we can. Liberty Prime has proven far more successful than any of us could have hoped for. Mi a helyzet a víztisztítóval? The Brotherhood has taken over control of the Purifier and is managing distribution of the water to the people of the wasteland. If you travel there, speak with Scribe Bigsley. He's heading up the on-site operation. Jó, mennem kell. Na, most egy valamit akarok megnézni. Fallout 3. Broken Steel. Death from Above. Igen, az volt, igen, halál az égben, jó. Tehát aktiválta, mert úgy van, hogy ha bágossa a Broken, tehát hogy nem működik a játék, akkor nem aktiválja az első küldetést, a Broken, tehát ez már a Broken Steel-nek az első küldetése. Jó, nagyon-nagyon Isten király. Akkor itt még egy nagy mentés. Mennyire járunk? Na, szuper! Szegény, nincs jól. Jó, innen fogjuk akkor folytatni, skacok. Hát a fő sztori egyébként véget ért. Tehát, hogyha nincs DLC-d, meg nem Fox-szal csináltatod meg a melót a végén, akkor meghalsz. Szomorú ending, de hogy mindenki boldog, attól függ, hogy melyik endinget választod, mert lehet az, hogy gonosz vagy, akkor megint más, de hogy az a lényeg, hogy te meghalsz, és akkor vége a játéknak, és ennyi. De így most megyünk tovább, van még mit csinálni bőven. Bőven van még mit csinálni. Még egyébként ezt a mappot se fedeztük föl teljesen, tehát keresni kell a új küldiket, vagy helyszíneket. Jó, még esetleg nem jártunk. Ja. Meg ugye majd most már elmegyünk a... Kiváltak támogatásra. Na mindegy, majd ennek után olvasok. Kicsit előre izélek, hogy mit érdemes. Erre érdemes menni. Köszi a figyelmes, kacok. Remélem tetszett azért mindenkinek ez a main story ending. Tehát ha most nem lenne DLC, már itt véget érne a falut, így elköszönjük, köszi, hogy itt volt minden, de hál' Istennek ezt így most tudjuk nyomni tovább. Innen fogjuk folytatni, töretlen erővel megyünk tovább, mindent megcsinálunk, mindent. Úgyhogy még nagyon nincs még vége az teljes végigjátszásnak, úgyhogy várok mindenkit sok szeretettel a folytatásban, későbbi nézők, nektek is köszönöm, hogy itt voltatok. Ti is tartsatok velem a további részekben. Addig is legyetek jók, csácsumi csá, sziasztok, puszi, pacsi, csá.